És Facebookon látjátok, hogy van egy új tag, Ruzsi, és átjöttem, nem mindegy, ennél több tag már nem lesz. 4, 8. Direkt úgy, hogy 2 fiú, 2 lány, szóval egy pont összejött. Kurva idő. Haló. Ja. És beszéltem én vele. Azt mondja, hogy konkrét témákról beszéljünk. Nem, oké. Nem fogunk sokszor konkrét témákról beszélni. Ez most egy konkrét témás videó, mivel konkrétan kijelentem, hogy új taggal bővült a csapat, és konkrét témákról nem fogunk beszélni, csak konkrétan. Szóval ez érdekes, de konkrét. Na. Szóval. Nem tudom, de ott egy Trabant. Basszul. Lefagyja közben az úrstól, hogy tartom a kamerát. Az meg. Látni fogtok majd videókat. Úgy készülök, hogy elvileg 2-t fogok feltölteni Ruzsival, mivel még van a múlt videó. Egyet magam, meg lesz még egyet lesz Ruzsival. Szóval tanulni. Minusz 4 fok volt reggel 7 körül. Most úgy minusz 6 körül van. Nem tudom, hogy ez a videó csak ennyi lett volna. Bejelentem nektek, hogy nem konkrét témákról nem beszélünk, csak konkrétan és úgy tagol. Sziasztok!